Faix Csaba vagyok, a Prezi nemzetközi kommunikációért felelős vezetője. Az én dolgom az, hogy a világon mindenütt halljanak a Preziről. Én arról szeretnék beszélni nektek, hogy miért fontos az, hogy legyen egyetlen egy mondatos üzenet arról, hogy éppen mire jó a mi termékünk vagy szolgáltatásunk, mert ez segíthet abban, hogy kitűnjünk a rengeteg éppen induló ötlet közül. Azt a történetet szeretném veletek megosztani, amikor elkezdtük szervezni a Prezi 5. születésnapját tavaly tavasszal, és arról beszélgettünk Árvai Péterrel, hogy kiket lenne érdemes meghívni erre a szülinapra. Én összeállítottam egy listát, és egy csomó olyan név volt rajta, mint például Jack Dorsey, a Twitter alapítója, vagy Péter korábbi osztálytársai, akik szintén sikeres vállalkozók lettek, és mondtam neki, hogy milyen jó lenne, hogyha ezek az emberek eljönnének. Nézett rám Péter, és mondta, hogy persze, ez nekünk nagyon jó lenne, de nagyon fontos lenne, hogyha úgy tudnánk megírni a levelet, hogy miért lenne jó azoknak az embereknek, ha itt lennének, akiket meghívtunk. Tehát ne azt nézzük soha, hogy miért jó nekünk valami, hanem mindig azt nézzük, hogy akihez szólni akarunk, annak mi az előnye abból, hogyha elmegy valahova, vagy hogyha használja a termékünket. Az angolban van ez a kifejezés, hogy elevator pitch. Ennek nincsen igazi magyar fordítása, de a története az onnan jön, hogy ha netán belépnél a liftbe és találkoznál mondjuk a cég vezérigazgatójával, vagy egy befektetővel, vagy akár egy olyan emberrel, akit szeretnél megnyerni, hogy csatlakozzon a csapatodhoz, akkor az alatt az idő alatt, amíg mondjuk feljuttok a 6.-7. emeletre, el tudod neki mondani, hogy miért jó a termék, amin dolgozol, miért lenne érdemes neki csatlakoznia ehhez. Ahhoz, hogy erre képes legyél, nagyon sokszor át kell gondolnod, hogy mi a legfontosabb, mi az egyetlen üzenet a te termékedből, a te ötletedből. Hogyha túl sok mindent szeretnél egyszerre megosztani, hogyha 4-5 előnyét szeretnéd a termékednek elmondani, akkor szinte biztos, hogy nem fogsz célt érni, mert a sok apró részlet közül nem lesz egyetlen egy dolog, ami megkülönbözteti a többitől. Nagyon fontos, hogy azon gondolkodjunk, hogy mire jó a termék, milyen problémát old meg, és hogy mindezt úgy tudjuk elmondani, hogy akihez szólunk, ő azt érezze, hogy megszólítom az üzenetemmel, érti, hogy milyen problémáját fogja megoldani az ötletünk. Amikor dolgozunk egy ötleten, akkor sokszor azt gondoljuk, hogy képtelenség egyetlen mondatba összesűríteni, hogy miért jó az a termék, miért jó az az ötlet. Hadd mutassak nektek egy példát, ahol ezt a nagyon-nagyon nehéz feladatot meg tudták oldani. Ez pedig a Volvo reklámja, amit Van Damme-mal vettek föl. Ez egy olyan reklám, amit csak mostanáig 80 millióan néztek meg a YouTube-on. A reklám pedig arról szól, hogy a Volvo kifejlesztett egy olyan sávtartó rendszert, amit a kamionok tolatás közben is tudnak alkalmazni, és nem veszítik el a sávot. Ők képesek voltak arra, hogy ezt a nagyon bonyolult technikai megoldást egy olyan egyszerű üzenetté fordítsák le, ami 80 millió embert érdekelt.